Már a fülében vagyunk. Civil Rádió. Tisztelettel köszöntöm Önöket, kedves hallgatók! Ez a Karikatórium, vagy Beszélgetések a humorról és a karikatúráról című műsor. Karácsony Imre vagyok. Mélységes tisztelettel és szeretettel köszöntöm mai vendégemet, aki nem más, mint Jancsó Miklós. Szervusz Miklós bácsi! Szerbusz Imrus, szerbusz! És te hozott vinálunk. Köszönöm szépen. Hát, ha hozottak, el is víz. Magam is igyekeztem, ugye ilyenkor ezt szokták mondani faluhelyen. Magam is igyekeztem. Miklós bácsi, én mindenkitől életrajzot szoktam kérni. Tőled is szeretnék kérdezni egyet mást, mert rólad már annyi mindent tudunk, de lehet, hogy sok mindent még nem. Van-e testvéred például? Halottak. Volt egy bátyám, meg egy nővérem már. Már régen halottak. Hát, és az édesapád mivel foglalkozott? Mit csinált? Hát manapság közgazdásznak mondanák ezt a mesterséget. Akkoriban? Pénzügyi ember volt. Pénzügyi? Igen, ezt csinált mindig. De hát nem volt igazi nagy menő, úgyhogy kilógott a seggünk a gátyóból. Nem. Édesanyád nevelt titeket, vagy ő is dolgozott valahol? Hát nem dolgozott. Nem volt az jellemző hát, akkor? Igen, nem volt. Hát akkoriban még ezt meg tudták csinálni, hogy nem dolgozott. Hát így, ha nevelte, a neveletleneket lehet nevelni, nem tudom. Ne. De hol is születtél tulajdonképpen? Én Futtában születtem, egy Vác nevű városban, amit ugye szokták mondani külföldön, hogy de jó, mert olyan egyszerű, ugye leírják, hogy Vác, ugye ezt más nemzetek ezt váknak, vagy veknek ejtik. Veki vagyok. Vagy vecnek, vagy vacnak. Vac. De hogy utaztatok valahova? Tehát utaztak, Erdélyből menekültek a szülők. Ide? Hát Magyarországra menekültek, és de hát vagonban születtem, mert akkoriban ugye vagonban éltek ezek a menekültek. Ez szép. És na jó, hát erre nem emlékszem, hogy mesélték. Amire emlékszem, az állítólag 2 éves voltam, arra emlékszem, amikor hát ez a anyám családja, az 12 tagú család volt, a apám 10. Úristen. Hát elég széles rokonság volt, széles Erdélyben voltak mindent rokonaink, és különböző kisvárosokban, falukban. Hát eredetileg fogarasiak voltak. Igen. A család fogarasi volt. De amire rá akarok térni, hogy nem, arra emlékszem, hogy én a vagomba születtem volna, hanem arra emlékszem, állítólag 2 éves voltam, amikor egy nagynénikénket látogattuk meg Brúján. Volt, az közép Erdélyben van, egy román-magyar falu volt ez a Brúja. A nagynénikémnek ott voltak molnárok. Aha. És őket látogattuk meg. És hát arra emlékszem, a útra talán egész pontosan nem, de miután nem volt csinált út, nem volt akkor még, hanem ilyen kijárt utakon mentek Nagy Erdőn keresztül. Arra 2 napig mentünk, mert bihajszekérrel lehetett oda menni. Földúton, és arra emlékszem, hogy valami kocsmába szálltunk meg, és arra emlékszem, hogy anyám mellett fekszem az ágyba, és hozzábújok, erre emlékszem. Állítólag 2 éves voltam. Igen, egy haverom mesélte azt, hogy 1 éves korában emlékszik arra, hogy a nagyanyja után futott, mert ment a szekérrel, fönt ült, és leadott neki egy szem cukrot. Aztán valami író ember meg arra emlékszik, hogy embrionális állapotban feküdt az édesanyja mélyébe. Szóval elég érdekes dolgokat persze nem lehet de ezt én neked elhiszem természetesen, még ez a 2 éves. Persze nem lehet tudni, hogy van, mert ugye aztán szóval miután család, ugye mikor például a paparádok, ugye az volt a anyám, azok összeértek, volt úgy, hogy 100 fölött volt a rokonság együtt. Hát azok aztán tudod, hogy mennyiféle anekdóta meg mese volt. Igen. És hát nyilván erről is meséltek, erről az útról is meséltek. Hát ugye mi sokszor meglátogattuk a különböző rokonságot, hát így Bruján is többször voltunk. Úgyhogy
Nyilván azért az is benne volt, én később hallottam, hogy milyen kicsi volt a Miklós, amikor oda mentünk. Lehet, hogy ez az emlékem, abban még belejátszik az is, hogy miket meséltek. Mozartot meg azt beszélik, hogy 2 éves volt, és festették a szobát náluk, aztán nem akart takarni a festék az Istennek, és egyszer csak azt mondta az anyjának, hogy anya, ha még egyszer sokáig festi a bácsi, egyszer csak elfogy a szoba. Tudod, hogy csökkent a tér. Szóval. De aztán visszatérve rád, azt se hiszem, hogy sokan tudják ebben az országban, hogy azért nem egészen filmet tanultál te először is. Nem, de persze nem. Hát nem. Manapság már van ilyen, hogy filmet tanul az ember, akkoriban nem nagyon volt nem még. Volt. Hát akkor nem volt ilyen tömeges ez a szakma, amikor mi ezt kezdtük csinálni. Annyira például, hogy amikor ugye kikerültünk külföldre, 60-as években már többen, mit tudom én, a Szabómak, meg mások is. Rómában, ugye? Hát nem csak, hogy külföldi fesztiválokra itt-ott. Akkor még ismertük egymást, nemzetközileg ismert, tehát akkor föltűnt valaki rendező, érdekes, mert ismertük. Igen. Szóval tudtunk egymás, ez, az, amaz, hogy van egy svéd, van egy új angol, Angelopoulos, vagy a görög, stb. Ismertük egymást. Hát ma meg van több millió ember foglalkozik ezzel a mozgóképpel, nem nagyon ismerik egymást. Hát annyira, hogy szoktam mesélni, hogy van egy ilyen európai filmakadémia, egy olyasmi, mint az amerikai. Hát ennek van valami 1200 tagja. Jézusom. És ugye minden évben adnak ki díjat, ez a már nem tudom, hogy hívják, Európai Filmakadémiai díj. Talán már, ez volt a Félix, de azt hiszem most már ennek nincs neve. Minden évben van ez a díj, az első legjobb film, legjobb rendező, színészek és a többi. És azt mindig valami nagyvárosban csinálják az ünnepséget, hogy karácsony előtt. Idén Berlinben volt. És hát én nem szoktam ilyenre oda menni, de mindig elküldik a névsort, hogy ki volt. Ott volt, mit tudom, vagy 200 név. Aki ennek akadémiának a tagja, és azok jelen voltak. Megjelent. Abból a 200 névből én 2 ismertem. Szóval, ez szép, hogy változik meg egy mesterségnek a aurája, szóval az egész világ, hogy változik meg, mert tömeges. Manapság mindenki filmet csinál. És abszolút nem is kell professzionálisnak lenni, jó filmet csinálni. Itt van, ugye mielőtt itt elkezdtük ezt az adást, beszélgettünk egy fiatal kollégáról, a Friga Benedekről, Bencéről, aki ugye amatőrként került elő, és kiderül, hogy marha jó filmeket csinál. Tehetséges. Szóval, igen, hát a tehetség az nem van egyszerű, mert szóval ebben a műfajban nem elég tehetségesnek lenni, ebben sok minden kell. Igen. Tudni kell szervezni, hogy össze kell tartani egy csapatot. Ez technika is, ez egy iparág is, ugyanakkor, amikor esetleg művészet. Igen. Egy olyan zene következik, kedves hallgatók, és kedves Miklós bácsi, ami biztos kedves lesz a te számodra is. Kati Horváth Lajos és Lőrinszky Attila Vázlatok című lemezéről fogunk ma néhány dalt meghallgatni. Kati Horváth Lajos, büszkén mondom, hogy az én 40. születésnapi kiállításomon játszott Pécelen, amelyet te nyitottál meg, ha emlékszel rá. Emlékszem, bizony. Bácsi. Egy ilyen gyárüzembe, ahol nagyon szépen hegedült a Kati Horváth Lajos, és most lapoztam rá az életrajzára egyébként nem régen a Kiki csodában, és most derül ki számomra, hogy ő bizony Yehudi Menuhin tanítványa volt. Hallgassák szeretettel. Thank you.
Akkor mondjuk el a hallgatóknak, hogy mit is végeztél te tulajdonképpen. Sokan meg fognak most lepődni, de ez így van, hogy Kolozsvárt egy olyan egyetemet... Hát én jogot végeztem, én jogtudományi doktor vagyok, lehetnék egy rendes szakma tagja is, hát ügyvéd is lehetnék. Igen. De szokták mondani, maliciózusan ezt lehet mondani. Lehetnék ügyvéd is. Igen. És akkor talán még pénzem is volna. Igen. Szóval, de mondják azt, hogy hát, de akkor se tudtad meghódítani a világot, ha ügyvéd lettél volna. Szóval nem igen, akkoriban, aki nem nagyon tudta, hogy mit akar csinálni az életbe, akkor az jogot végzett, vagy jogra ment. És van manapság azt hiszem inkább minden kommunikáció és kommunikáció, politika, tudomány, ez a menő manapság. Akkor a jog volt, és amellett azért más is érdekelt, mert... Van egy ilyen név szintén, akiről beszélni kell, és nem nagyon tudják már manapság a fiatal generáció, hogy kicsoda ő, és számodra szerintem eléggé meghatározó volt, hogy Muharai Elemér. Hát persze, hogy nem tudják, honnan tudnák el. Ugye Muharai Elemér, hát tisztelt hallgatók, nézzék meg, talán lexikonban megtalálják Elemér életét, életrajzát. Nagy ember volt, ugye a úgynevezett népi kultúrának volt egy harcosa, előharcosa. Én aztán véletlenül találkoztam vele, 41-ben lehetett. Akkor jártak Kolozsvárt, talán Darvas Józseffel, Kovács Imrével. Már nem tudom, kikkel együtt voltak. Valami gyűjteni, vagy ki tudja? Nem gyűjteni. Én nem tudom, hogy talán mi volt ez, könyvnap? Vagy mely megnyitottak valamit? Felléptek valami ott volt, és hát ugye akkor milyen fiatal érdeklődő ifjúság voltunk, és akkor találkoztunk, és Elemér, ugye hát ugye néptánccal, népzenével, de annak a terjesztésével, tehát nem a gyűjtésével foglalkozott, terjesztésével. Igazából tényleg ilyen kulturális népnevelővel, nem tudom. Úgy hívták ezt akkor. Nem tudom, minek lehet nevezni. Népnevelőt, azt később nevezték. Igen. Szóval ennek a népi kultúrának a terjesztését, az általános elterjedését akart elősegíteni. Ugye hát akkor abban a korban a Horthy idején volt ez a úgynevezett gentry kultúra, tehát ezek a magyar nótás sírva vigadás. Ja. Szóval ezzel szemben ugye hát a magyar népzenéből kiindul, ugye a Bartóki Kodályi műből kiindulva abból indult ki a Elemér is, és ugye arra tette az életét, hogy... De aztán összebarátkoztatok elég rendesen, meg el is jöttél Pestre utána. Hogyne, hát igen, 45-ben jöttem föl Pestre, és akkor ugye Elemér akkor már egy ugye népi táncegyüttest csinált, és abban voltunk, hát attól kedve vagyok barátja Vitány Ivánnak, és ott voltunk együtt abban az együttesben. Hát ez... Ja, Vitányival együtt. Igen, hát... Igen. Jó, de hát ez több 100 évvel ezelőtti történet. A hallgatóság nem biztos élet. Jó, akkor megint zenélünk egyet, kedves hallgatók, tehát Kati Horváth Lajos és Lőrinszky Attila Váltatok című lemezének második számát hallják.
Miklós bácsi, volt itt nem régen egy irodalomtörténész hölgy, aki Nagy József Attila kutató, és nagyon érdekeset mondott humor kapcsán. Megkérdeztem, ugye, mint mindenkitől, tőle is, hogy mennyire fontos a humor az életbe. Azt mondta, hogy humor nélkül lehet élni, de nem érdemes. Nem tudom, miért, ugye? Igaza van. Frappás mondás. Igaza van, hát nem csak arról van szó, akinek nincs humora, azzal nehéz élni együtt, szóval. Aha. Igen, talán nem is érdemes ezekkel együtt élni. Tehát, ezekkel a hót komoly emberekkel, akik ugye olyanok, mint a szokták ma vakbélgyulladás, nagyon nehéz együtt élni, aki nem csipi a viccet, vagy nem tud elmosolyodni, azzal valami baj van, de hát magára vessen. Hát persze, hát így van. Hát te hogy vagy ezzel? Tehát mondjuk a te életedben hát az mi? Hát ez filmjegyet nézi az ember, akkor azért nem nagyon lengi át őket a humor. Hát a régieket nem, de hát most van ez a sorozat, ugye a Mucsi Zoltán Scherer Péterrel. Hát ez már 5-et csináltuk ezek, hogy hát aki jár moziba, vagy hallott róla, hogy két zseniális ifjú színész, hát már nem is annyira ifjak már. Hát nem olyan. De már beérett színészek. Ugye egyik a hosszú gyerek, a Mucsi Zoltán, neki a filmbeli neve, a beceneve az Kapa. És a másik, mert Scherer Péter, akinek Pepe a beceneve, az alacsonyabb fiú. Hát ez két jó humorista, de hát nem egyszerűen, szóval nem ez a régi fajta humor, ez ilyen irónia, humor, sok minden együtt benne. Szóval nem csak az a régi vicc, amit ugye az ember hall, meg tud meg. Szóval jó két fiú. Hát ezzel már 5. filmet fejeztük be most, ugye ennek a címe, hogy A Mohácsi vész is. Igen. Aha. Még megy a moziba, hogyha a hölgyek, urak kíváncsiak, még megnézhetik. Meg. Hát hát humoros. Ez már azért kevésbé, az elsők még a harsánkodó humorúak voltak. Igen. Ez már kezd már ilyen szomorkás humor, ez az utolsó. Hát szóval persze a humor nélkül nem megy. És mondjuk ha filmrendezőket veszünk, és a humort, tehát egyáltalán a ti társaságotok az mennyire fogékony a humorra? Tehát ismersz-e kollégáid közül valakit, akinek jó, nincs humorra? Hát van olyan is. Olyan is van, de hát az nem csinál humoros filmet. Olyan is van, aki nem tud viccet mesélni, vagy nem csípi a humor. Tehát ugye, hát nekem ugye emlegetett régi, hát ezek a régi filmek ott. Abban nem volt annyira tele humorú a történetek, nem voltak tele humorúak. Hát most mondjuk az utóbbi filmek közül azért te is eljutottál már oda, hogy saját magad úszkálsz a kisgyerekmedencébe a Gyula bácsival, mint vízi hulla. Szóval azért ezek érdekes dolgok, tehát úgy jó, hát elgondolkodik az ember. Hát ezen irónia is van benne meg. Hát ez is. Ja. Szóval... De azért azt is mondják, Miklós, hogy aki saját magán nem tud nevetni, az másokon se tud igazán. Hát mások, de az még másokon tud. Még másokon tud? Az még talán igen. Értem. Szóval, csak saját magát tartja olyan felsőbbrendűnek, hogy... Igen. Aki nem szeret, hogyha viccelődnek vele. Igen. Van ilyen is. Az is veszedelmes. Igen, az üzletember. Igen, másokon szeret nevetni, önmagán meg nem. Hát az is baj, de... Ilyen is van. Szóval van minden. Hát persze. Azért vagyunk emberek, mindenfélék mi. Ahányféle. Annyi. És hozzád mondjuk éltél Amerikába is, ugye tanítottál a Harvardon 2 évet, mondjuk ez az amerikai humor, ez úgy mennyire fogott meg, vagy egyáltalán? Hát ez nem tudom mennyire, hát a fa humor, hát angolos a humor. Kicsit igen. Fa humor. Ugye milyen poénosabb. Szóval nem azon nevetnek, amin mi
az biztos. Hát igen, fene tudja, nem az a nevet. Szerintem. Nem vagy úgy. Szóval nagyon nehezen jönnek rá arra. Fogják föl, hogy... Igen. Hát milyen poénosabb humor. Hát kicsit intellektuálisabb a milyen, nem? Nem tudom, intellektuális, pesti humor. Pesti. Igazán pesti humor. Igen. Ugye a sok anekdotái is inkább ilyen humorok voltak, aztán jött ez a pesti korszaka a magyar intellektuáleknek, és ebből szokták mondani, hogy zsidó humor, úgyhogy, de marha jó. De azért van egy pár jó. Mondjak egy-két fa viccet. No, hallgatom. Na de hát ugye vannak jók. Hát ugye, tudjuk azt, hogy nagyon húzatos ez a táj, miénk nem szokták mondani, hogy ugye miért álltak ezek meg itt az Árpádéket, elmehettek volna. Ugye néha azt mondják, hogy hát az a nagy baj, hogy nagyon elhitték, hogy a Svatopluk átverte őket, mert azt mondta, hogy Angliába érkeztek. Szóval elhitték a Svatopluknak. Hát a másikat az egy ilyen kedvenc faviccem, nem is tudom, hogy favicce vagy nem. Szóval megjönnek az ősök, ott állnak Vereckénél, ugye, ott állnak fönn Árpád, és a vezérek ott körülveszik, hát lenéznek a völgybe. Hát katonák tudják, ez ismeretlen táj, katonák tudják, az ismeretlen tájba csak úgy nem megy be az ember, hát oda ugye el kell küldeni ezeket előörsöket, föl kell deríteni, tehát kiket küldjenek. Ugye csatlakoztak a magyarokhoz a kabarok, azok a kazárok, akik ott hagyták a kazárokat, ezek voltak a kabarok. Hát menjenek a kavarok, az 3 törzs volt. Ugye a kavarok különben is zsidó vallások voltak, hát vesznek a zsidók. Kabarok elmennek, hát 3 nap múlva visszajönnek, ezt jelentik. Árpád apánk. Hát fantasztikus hely, fantasztikus. Erdők tele vannak vaddal, vizek vannak tele hallal, rétek, mezők, és az egész üres. Ezeknek nem tűnt fel, hogy nem lakik itt senki. Ezeknek nem. Jó, ez jó. Erre, igen, ez poén. Erre egyet megint zenél nekünk Kati Horváth Lajos. Folytatjuk akkor Jancsó Miklóssal. Nem volt még szó a műsorunk alcíméről, Miklós bácsi a karikatúráról. Tényleg ez volt a cím. Igen. Hogy milyen a te hozzáállásod ehhez a műfajhoz? Ha meglátod egy újságban, megnézed egyáltalán? Persze. Azonnal, érdekel. azonnal nézem, és van egy csomó nagyon jó. Aztán van ugye, mint a favic, van, amit szokták mondani, hogy csiklandozzanak meg, hogy ellövessem magamat. Szóval van ilyen is. Meg hát ugye a karikatúrából indult ki aztán ugye ez amit a gyerekek csíptek annyira, ugye ez a rajzfilm? Hát a képregény. Ó, hát igen, bizony. Hát, ugye, az én gyerekkoromban az Órád Ernő. Persze, képere, de hát egész Verne regények. Egész világban képregény volt. És várjál, melyiket
szereted jobban mondjuk, vagy ez elég hülye kérdés, de lehet, hogy tudsz rá válaszolni, amelyiknek van szövege, vagy amelyik szöveg nélküli. Neked kell kitalálni. Hát te meg nem tudom mondani. Szabad egy retető disznót mondani, amelyik jó. Disznó? Ez nem disznó. Mert hogy azért disznó, mert ez szubjektív. Mert jó lehet, ez is meg az is. Igen, mert szubjektív. Tehát jó, hát lehet, hogy nekem az, ami neked nem tetszik. Szóval van ilyen. Igen. Mint a viccek. Mint a filmben, mindent. A művészet, vagy a művészetféleség, az ilyesmi. De minden, a cipő is. A cipő is ilyen. Hogy ami neked jó, az lehet, hogy nekem kicsi. Igen, előfordul. És hát mondjuk a régi nagy nevek közül azért még biztos emlékszel egy-két ilyen, hogy Kaján Tibor, na jó, hát nem, Balázs Piri Balázs. Na várj, akkor fölállok. Hát, hogyha ezeket emlékszem tiszteletből, hát nagy emberek. Nagy emberek. És ahhoz mit szólsz, hogy van egy ilyen karikatúra galéria, hogy karikatórium, hát tudom, és az most Egerbe költözött, és lesz ott majd egy karikatúra pályázat Európa kapcsán, és tisztelettel látunk a zsűribe. Elfogadod a meghívásunkat? Hát, hogyne, megtiszteltetés. Hát köszönöm. Arra ne kényszeríts, hogy részt vegyek a versenyben, mert... Ja, értem. Nem. De két egyenes vonalat le tudok egymás mellett, de annál többet nem nagyon. Sőt, tudok kört is rajzolni. Igen. Egyszer nekem rajzoltál egy napocskát például, amelyik mosolyog, úgyhogy ez teljesen jó volt. Hát Miklós bácsi, azt hiszem, hogy ennyi fért a mai fél óránkban. Nagyon köszönöm, hogy eljöttél hozzánk, és térjünk majd egyszer vissza rád, hogy mik történtek veled, és mi jutott eszedbe azóta, jó? Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a figyelmet, türelmet, viszont hallásra 2 hét múlva. Thank you.